mindenre, a zöldlétől elkezdve a csirát, mindenre, mindenki próbálja és győződjön meg róla. És utána térjen vissza, mert akkor tudja, hogy ártott-e vagy használt-e a szervezetet. Lehet melegíteni a dióból például nagyon finom gombócokat lehet készíteni, a tökmagokból is. A dióból lehet készíteni például diópudingot, jó, hát ez egy édesség, vagy diótortát. Tehát a melegítő ételek ilyenkor is megvannak. Tehát a főszerek is segít. A főszerek is, igen, a főszerek is. Igen. Illetve azért mi sem eszünk teljesen hidegen, tehát amikor mondjuk hideg van, és elkészítek egy ételt, egy lecsót nyersen, vagy egy rakott kert, vagy egy töltött káposztát, akkor azt fel szoktam tenni a radiátorra, tehát ugye ott még nem föl meg. Különben nem használnak az emberek valószínű villanytűzhelyt, vagy gáztűzhelyt, illetve annyira én azt szoktam mondani, hogy annyira meg lehet melegíteni gáztűzhelyen, gyertyafölött, villanytűzhelyen, kandallón, kályhát, kinek milyen van, hogy még az ujjunkat bele tudjuk tenni. Mert ugye addig jó, tehát akkor ez a 40 fok körülbelül, mert akkor még nem égeti meg, akkor még van benne enzim, amikor ugye szétfőzünk valamit, az 100%-osan kivéljük az enzimeket. Hát ugye emlékszünk az enzim bankszámlára, amit mondtam, hogy mint a pénz, ha elveszítjük, ugye ugyanúgy az enzimeket is, és elkezdünk öregedni, elkezdenek amúgy is előbb-utóbb, csak nem mindegy, hogy éljük le azt az időt, amit kapunk. Legyen az 20 év, vagy legyen az 60, vagy 80, vagy 100. Csoki? Csoki, igen. Csokoládét is el lehet készíteni. A stevia nem mindenkinek ízik. Tehát van olyan ember, aki azt mondja, hogy a stevia-ra, hogy neki az nagyon erős, és furcsa íze van. Hát mi ezzel, amit a hölgy mondott, hát az, ami... Miért a cukor? Hát ezre nagyon megosztanak a vélemények, én az én véleményemet mondom. Mi azért nagyon utána jártunk a cukornak. Van egy ilyen könyv, hogy cukorblues, utána lehet szintén menni. És régi kutatások, tehát amelyek nem jönnek fel a napvilágra, illetve most már egyre több minden feljön. Ott kutatások folytak, és tulajdonképpen, ha most a sima fehér cukrot mondom először, ha a sima fehér cukrot tovább dolgozzák, nyilván nem tudom, hogyan, nem vagyok kémikus, meg nem is akarom végül is tudni, hogy hogyan, akkor heroin lesz belőle. Mivel nem szeretnék drogozni, nem érdekel, tehát innentől kezdve. Tehát heroin. Természetesen nem tudom, hogy kell tovább, tehát hozzáteszem, ezt a kutatók így megnézték, ugye van mindennek ugye van egy kémiai leírása. És ugye a cukrok, hát igen, tehát a többi cukor is ugyanúgy, talán azt mondanám, hogy talán jobb, inkább így mondanám, de én nem enném. Tehát én nem szeretem a cukrot, de jobb, mint egy fehér cukor. De ami volt, hogy cukor, az volt cukor. Ez épp olyan, hogy mondhatunk azt, hogy valamilyen nő, valamilyen férfi. Tehát nem fogok titkolni semmit, de egy jobb változat. Mondjuk, hogy látszukor, egy barna cukor, még egy jobb változat. Egyébként itt is kaphatok, ha jól tudom, nagyon finom sütik, tehát meg lehet őket kóstolni, aki még esetleg nem teljesen annyira elvetemült, mint én, hogy nyers vegán, azoknak tényleg nagyon tudom ajánlani, mert nagyon tisztán néznek ki. De visszatérve csokit is lehet készíteni. A bio kakaópor, ami a legjobb. Csak ugye azzal egy kicsit a holland kakaópor is jó, csak ugye az már eléggé magas neki a kakaóban tartalom, és eléggé sűrű. Tehát ha valaki eszi, akkor érzi, hogy a belét egy kicsit eltömíti, tehát székrekedést tud okozni. És a bio kakaópor azért jóval lágyabb, vagy mondjuk a Szent János kenyér, a karópor. Ha valaki ezeket megkóstolja egy hagyományos táplálkozás után, akkor azt érzi, hogy hol ennek nincs is nagyon íze, a stevia meg olyan, mint a gumicukor, ez se jó, és olyan furcsa lesz neki. Tehát szépen fokozatosan lehet hozzászokni, de én például nagyon-nagyon ritkán iszom biokakaó, de vízzel egyébként, vagy pedig nagyon-nagyon ritkán veszek mondjuk kókusz tejbort, tehát az, ami tiszta, tehát tiszta minőségű kókusz tejbort, nagyon-nagyon ritkán veszem a szójás, de télen esetleg ilyet megengedünk magunknak, mert azért figyelünk ezekre, tiszta, figyeljünk ugye a minőség. Csak egy dolgot akartam mondani, hogy valaki nagyon cukorfüggő. Én az voltam, reggel csoki, délbe csoki, este csoki. És működik a dolog, tehát vegánként is. Annyi, hogy az aszalványokat is, hogyha kiáztatjuk, de hát függedat vagy bármi, azt fel tudjuk dolgozni. Tehát én minden este általában halmát lereszelek, rakok rá fahéjat, az bármilyen aszalványt, ha rakok, az maximálisan kielégíti azt az igényt, amit régen mondjuk egy tábla csoki megtett.
és az tiszta, nem piszkálja meg a hasánymirigyet, nagyon sok energiát ad, és ha valaki csoki függő, van kiút. Itt vagyok én. Imádom az édességet, nekem az a specialitásom a vegán konyhában az édességek, és nagyon sokat is eszek, megcsinálom magamnak. Egyszerű, kevesebbet kell mosogatni, ez nem probléma, remélem senkinek, úgyhogy több előnye is van ennek a dolognak, jó? Bocsánat, hogy közbeszóltam. Be lehet áztatni a mozsolákat, a datója, jó minőségű datóját veszünk, az például beáztatom, a legtöbb, tehát abból készítek egy nyers lekváralapot, és a legtöbb süteményembe, ami nyers, én azt teszem be, az a legédesebb a datója. De nagyon szeretjük az aszaltságot, az aszalt szilvát, hogy amikor tavasztól őszig, ugye Magyarországon rengeteg sok finom gyümölcs van, hát akkor nem eszünk a szalványt, hát valami lennék, ugye akkor a frissebb, de amikor tél van, akkor nem tudok hozzájutni bizonyos gyümölcsökhöz, az almához hozzá tudok jutni, illetve a déli gyümölcsökhöz, de ugye ott van az aszaltságban, az aszalt áfonyából is azért, főleg piacon vásároljuk, mert a boltiakban van már cukor, tehát erre megint nem figyelnek oda. Néha-néha szoktam kapni ajándékot, de régebben, most már azért annyira nem, és ugye bio élelmiszerek, és sajnos a bio is ott volt, vagy ott volt benne a cukor, ott volt benne a tej, ott volt benne, amiben hús is volt. Már nem édességben, hanem egy krémben, és ugye ez kellemetlen, tehát sokszor megveszik az emberek, akik még nincsenek ebben annyira ott, és azt mondják, hogy én mostantól kezdve akkor odafigyelek a táplálkozásomra, megveszik a méregdrága ételeket, különböző drogériákba, hozzáteszem, én is szeretem a drogériákat, de azért figyeljünk arra, hogy mondjuk ne vegyük már meg a 700 forintos szószokat, amit mi is otthon el tudunk készíteni. Itt megvehetjük, de nem szeretnék ellenreklámot csinálni, de megvehetjük, csak ezeket otthon is mi is tényleg félérekből elő tudunk állítani. Vagy amikor krémeket látok, tehát én például egy hatalmas nagy tálni krémet elő tudok állítani fele annyiból, amennyiből megveszünk mondjuk különböző helyeken. És a bébi ételekre ugyanezt tudom javasolni. Több olyan vegán is van, akiknek szintén van blogjuk, és ők is beszámoltak arról, hogy pici babák, azok is, akik nem még születtek, már azok is, akik mondjuk pár naposak vagy pár évesek, nyúlnak oda a zöldért, imádják azt, tehát érzi a gyerek azt, hogy neki ez kell. Tehát bátran lehet adni a pici babáknak is ezeket az ételeket, illetve a banán is még nagyon édes, de a csokoládét azért jó minőségű néha csokoládékat lehet vásárolni is. Igen? Nyugodtan lehet kérdezni. De az ős magyar, nyitottam az azok csak még az ős magyar konyhát nem ismerjük. Mencsek, köles, ezeket vissza kéne térni rá, és akkor nem lenne annyi betegség. Igen, mert ugye az 50-es évektől ugye bejöttek a gyors levesek, a leveskorok és különböző gyors fogások, gyors éttermek név nélkül, ugye tudjuk, hogy mikről beszélek, és ugye elfelejtettünk főzni, elfelejtettünk ételeket készíteni. Ugye valahol a nők is szerették volna kivívni a függetlenséget, ami azt gondolom sikerült is. Csak ugye az a probléma, hogy sok ember már nem ér rá ételt készíteni. Tehát épp múltkor hallottam egy hölgyet, hát azért nem 20 éves volt már, tehát 40, inkább 50 körül volt, és azt mondta, hogy ő soha nem főzött. Tehát ő mindig ott volt a férjével, és mindig rendeltek. És ezzel úgy ne döbbentem. Tehát van ilyen. Igen, hát jobban gondolom. Igen, mert ugye, és ami még fontos, amit most ön is említett, hogy ugye használtuk a gyógynövényeinket. Tehát azért a vegánizmus nem csak abból áll, hogy salátát eszek meg zöldséget, hanem a gyógynövények is. És ezt már volt, akitől megkaptam, hogy hát a gyógynövényt a legtöbbet főzni kell, de az nem nyers. Hát igen, mert a gyógynövényeket háromféleképpen tudjuk elkészíteni, vagy hideg áztatással, vagy forrázattal, vagy főzéssel. Hát ugye van olyan gyógynövény, ami annyira fás, tehát ugye erős neki a gyökere, a szára, hogy azt megfőzzük, hát meg kell főzni. De ezek vagy beáztatunk, hát igen, attól függ, hogy milyen az a növény, ugye csipkebogyót azt nyilván nem főzzük meg, mert hát annak a C-vitamin tartalma, ugye ő érzékeny egy növény. De például mondjuk vannak olyan növények, amik mondjuk egy családhoz forrázunk, és mondjuk egy génzenget már lehet azért főzni. Tehát megvan ennek is a módja. És régen ismertük. Én még a nagymamámtól nagyon sok mindent tanultam, ha megbetegedtem, nem lázcsillapítót kaptam és gyógyszereket. Én például nem tudtam, mi az, hogy ezen mindig mosolygunk, mi az, hogy bolti ember. Mi kimentünk az erdőre és megszedtük ezeket a dolgokat. És a mai napig van egy, ahol él a családom, ezt nem szeretném elmondani, de van egy nagy völgy, és ott például rengeteg sok minden megterem. Tavasszal a medvehagyma, nyáron, egész nyáron, késő őszig a sóska, vagy sóska.
És én ezekből például úgy rakom el, hogy pestót készítek belőle. Igen, van több is, Bakon egyébként, nem messze innen. Tehát több ilyen hely is van, fel kell fedezni ezeket a helyeket. Hát ha én most nem mondom, akkor igen. Így van, ezek mindenhol, Bakonban főleg. A medvehagymák és a gyógynövények. Egyébként pont egy hölgy említette, amikor ide bejöttünk, hogy hát a gyógynövényekkel is foglalkozunk-e, és igen, tehát a gyógynövények is, tehát ugyanúgy hozzátartoznak az egészségünk megőrzéséhez, hogy az úr is említette, hogy ezek nagyon fontosak, hogy megelőzzük a betegségeket és felkészüljünk rá. De ezt hangsúlyozni szeretném. Itt óriási tévhit van sok embernek. Azért, mert valaki vegán, nem azt jelenti, hogy ő soha, de soha nem fog megöregedni, soha nem fog meghalni, és soha nem fog elkapni egy betegséget sem. Tehát emberek vagyunk, nem vagyunk golyóállók, és nem vagyunk halhatatlanok, mert szinten igen, de testileg nem. Tehát ez egy másik történet, tehát butaság azt gondolni, hogy aki nyers vegán, az onnantól kezdve golyóálló. Tehát azért ugyanúgy védekezni kell, hogy hamarosan jön a téli időszak, fel kell öltözni. Például tudom, hogy nagyon egyszerű, amit most fogok mondani, és nem az értekezéshez tartozik, de a sapka. Tudom, hogy nagyon egyszerű, de én azt látom a legtöbb emberen, vagy hiúságból, vagy lustaságból, vagy inkább hiúságból nem vesz fel sapkát. És a legtöbb emberen látom, hogy fiatalokon is, hogy hullik a haja, korpás a haja, idő előtt kopaszodik, és ezek kellemetlenek. Tehát ezeket mind-mind meg tudnám kerülni. Például amióta, ez nekem is lett, illetve a férjemet is egy-két őszhajszála mindenkinek, tehát mindenkinek előbb-utóbb lesz, hogy ez azért genetika is kinek több, kinek kevesebb, de hogyha így étkezünk, mi észrevettük, hogy például a búzafűtől azért szebb lett a hajunk, vagy például a sörélesztő, az inaktív sörélesztőtől, hogy az a hajra, a bőrre és a körmökre jó. Nekem mindig meg szoktam mutatni az előadásokon, hogy meg lehet fogni a körmömet. Nagyon erős. Csiráztatott búzából, tehát az a búzafű? Úgy is lehet, igen, mert csiráztathatjuk, és akkor is, igen, az a búzafű, igen. Ugye kaphatjuk a búzafűt ilyen kis tabletta formában is, vagy poró formájában, ami kicsit húzós, de mindenkinek maga tudja, mindenki, hogy mennyi az ő pénze. Én ezeket annyira nem szoktam ajánlani. Azok szokták ezeket használni, akinek macerás a préselés, macerás az erőltetés, de én mondjuk a búzafűt a bioboltba szoktam venni, tehát van egy-két olyan ember itt Magyarországon, aki megtermeszti, én pedig megvásárolom, mert én jelenleg nekem nincs akkor a helyem, hogy tudjam ezt tenni. Tehát nagyon, hogy a búzafűből nem elég ennyi, hogy a hölgy is mondott, abból sok kell. Tehát ahhoz, hogy lepréseljük mondjuk 1 decit, ahhoz azért kell vágni elég rendesen. És ugye van a kurblis, a régi búzafűprés, amit kézzel, nekem is van olyan, hát azzal azért elég sokáig tart, meg van a gépezés. És is megerőnyös A búzafűt nem jó, azért nem jó, mert biztos emlékszik, amikor gyerek volt, megettük a füvet, ki nem emelt füvet. Lehet, már akkor éreztem, hogy megállás, megvágni egy picit a nyelvünket a fűtába, rendes fű, biztos csináltam. A búzafű is igen, mert elég éles, ezért kell ledarálni. Tehát én mindenkit óva intek attól, hogy az turmixgépben nem. Ez is van egy nagyon jó történetem, kaptam egy olcsó, de nagyon örültem neki, gyümölcs centrifugát, nem prés, centrifugát, tehát vigyázat, mások présnek, mások centrifuga. És hát én ugye, mint kis tudatlan, hát gondoltam, hogy nehogy fogok itt kurblizni, jó lesz, beleteszem én a búzafűt, és milyen egyszerű lesz. Hát haza is vágtam egyből a gépet, azóta vettem egy komoly présgépet, egyébként Hurom a neve, én azért ajánlom a Hurom présgépet, mert az egy középkategóriájú. Tehát van 200 000 forintért is présgépnek, turmixgép, lelke rajta, akinek ő megveszi, ezek is jók, de én mindig nézem azt, hogy Magyarországon élünk, a magyar pénztárcákat, és azért nem biztos, hogy mindenki meg tudja venni azt a 200 000, lehet, hogy meg tudja, de szerintem a Magyarországon 90% az emberek nem tudja megvenni. Ezért van egy középkategóriája, a Huron présgép, az olyan 70 körül, tudom, ez sem olcsó, de az viszont tényleg lepréselni. Kicsit több, 90 körül van, na mindegy, de is részletkérdés. Igen. De egyébként nem azért... Leakcióztuk most, 70-et ér. Bocsánat, akkor a turmixgép. Igen, a turmixgép, igen, a kicsinél. Nem azért, hogy a cégeket vettem, ezután kapok jutalékot, egy filmet sem. Abszolút nem. Tehát én azért mondom el, mert ezek váltak be. Én kipróbáltam a legdrágább turmixgépet is, most név nélkül.
nekem nem vált be, nem vitte el úgy a medvehagymát. Egyébként, ha turmixgépet akarunk tesztelni, a legjobb a medvehagyma. Mert a medvehagyma, én az én tapasztalatom szerint, és az én meglátóm, a legerősebb. Mert egy spenótot beteszünk bármilyen 10 000 forintos turmixgépbe, leviszi. De egy medvehagymát azért ott már dolgoztatni kell. Szóval, mikor nekem 10 000 forintos turmixgépem volt, mert volt az is, én sem mindig kezdtem full extrás gépekkel, amikor egy olcsóbb kategóriájú turmixgépen volt, akkor azt csináltam, hogy volt egy aprítom, és a medvehagy, ezeket ugye nem kezeket elviszi, de a medvehagymánál minden szezonban kicsit fárasztó volt, mert külön le kellett aprítanom, és úgy bele a turmixgépet. Tehát egy 10 000 forintos gép ugyanúgy, tehát nem olyan, mint egy drágább gép. De nyilván, ha valaki elkezdi ezt az életmódot, nem házom be egyből több 100 000 forintot, mert nem érdemes. Tehát mindenki tapasztalja, hogy ő mit, hogyan, merre lehet. Parlagfűvel kapcsolatosan végzik van. Még ezzel elnézést a gépekhez kapcsolatban egyetlen kérdés, még akkor feltennék, hogyha nem zavarja, jó, mert akkor átugrunk egy másik. Tehát van az, hogy van a présgép, és van ugye a turmixgép, és többször hallottam vitát, hogy melyik a jó. Hát mindegyik ugyanolyan jó. Hát nem, mert ugye azt mondják, hogy ugye ami összevágja, és akkor... Mindegyik másra való. Igen, hogy nem. Tehát mondjuk én egy ogrek-koktélt készítek reggel, vagy úgy hívom, ugye, a présgépen, a húzafű, meg a nem tudom én micsodák, de ugye máskor azt mondja, hogy hát a turmixgépben az annyi ugyanolyan jó. És akkor utána olvasom az interneten, hogy hát közel sem ugyanaz a növény, nem ugyanazt adja, ha aprítom. Így van. Így van, mert tehát megint a sejtekre igen, a sejtekre tudok visszamenni, igen, mindjárt mondom. Tehát amikor turmixolunk, akkor ugye szétvágja úgymond a sejteket. Nem tudom ezt máshogy mondani. Igen, a présgép, ugye az például nekem ugye egycsigás van, ugye igen, az megint más, illetve a présgépnél ugye egy kicsit kitérnék a gyümölcscentrifugára, de egy gyümölcscentrifugánál, ha beleteszek mondjuk 1 kg paradicsomot, lehet látni, hogy mennyi maradvány lesz, egy présgépnél, meg ennyi. Tehát nagyon-nagyon kevés. Most visszatérve a turmixgépre, az más. Tehát én azt mondanám, hogy mindegyik gépnek megvan a maga rendeltetése, ugyanúgy, mint a kávédaráló is. A kávédarálóba se darálok mondjuk olyan dolgot, ami szétszedi. Ugyanúgy a gyümölcscentrifugába se ajánlom mondjuk a búzafőt, ugyanúgy a turmixgép is megvan a helye, hogy mire használjuk. Hogyha présgéppel készítünk egy koktélt, ez legyen reggelital, délital vagy esti, teljesen mindegy, akkor az egy eszenciálisabb, egy erősebb italt fogunk kapni. A turmixgép az egy rostos ital, a présgép az nem rostos, tehát az úgymond rost nélkül, ugye, mert a rostot az fent hagyja abba a kis tálkába, a szűrőtálkába. Illetve a huromnak az a jó, hogy kétféle. Igen, viszont a huromprésgépnek azért azt megemlíteném, hogy kétféle szűrője van. Van a nagylyukú, meg a kislyukú. Én mindig a kislyukút használom, mert én én azért préselek, hogy nem akarok zarcot gyere. Akkor én a színtiszta lét szeretnék. Ha turmixolok, akkor azért turmixolok, mert akkor minden rostot szeretnék meginni. Én hallottam olyat, aki azt mondja, hogy ő nem szereti rostosan az italokat, van, aki meg csak úgy. Attól függ, mit készítünk. Ha mondjuk tejet készítünk, azért azt nem présgépbe ajánlanám, hanem inkább turmixgépbe. Tejfölnél, túrónál például az aprítógépet, mert az meg inkább aprít. Tehát minden gépnek megvan ugye a használata, hogy mire használ. Közbeszólhatok, annyi, hogy például gyökérzöldségeknél, tehát cékla, sárgarépa vagy buzafő, vagy bármi, szigorúan csak présgép, mivel a présgépnek teljesen más a csigás, tehát az egyes két csigás a legerősebb, nem is a watt a lényeg, hanem hogy teljesen más nyomaték és más az eljárás, gyakorlatilag sejtszinten belerakja az egészet. A színe is más, tehát hogyha mi paradicsomot turmixolunk, vagy bármi mást meg mellette préselünk, sokkal pirosabb, és például a présgépből sokkal több lesz, gazdaságosabb. De ez is függ a gép típusától is, mert amit mi használunk, az egy alacsony forgatónyomatékkal működik, egycsigás, és pont arra lett ki specializálva, hogy nagyon sok folyadék legyen belőle, halk legyen, tehát nagyon egy emberbarát megoldás, de vannak olyan présgépek, amelyek jóval kevesebbet sajtolnak ki. De lehet látni, hogy más. Én amikor megkóstoltam például présgépbe a legtöbb dolgot a turmix után, mintha nem is azt innám. A színe, az állaga, az íze, a vitamintartalma teljesen más. Az a jó, nem a biztos, ha mind a kettő van ott. Ó, igenis a parlag. Még beszéljünk el. Nem, köszönöm szépen, csak mint érdekesség. Jó. Akkor a parlagfűről, hát igen, hát nagyon sok ugye az ellenvélemény, hogy a parlag írtsuk, és mennyi az allergiás ember. Én azt gondolom, hogy az allergiák régen is volt parlagfű, és régen is voltak különböző növények. Mi lettünk gyengék? Gyenge, elhasználódott társadalom lettünk,
És ugye, és a parlagfű az régen sem ártott. Tehát a parlagfüvet, sőt régen az indiánok használták is gyógyítószerként. A parlagfüvet nyugodtan meg lehet szedni, le lehet zúzni porrá, így megszárítom, és akkor le lehet zúzni porrá. Egyébként, ha egy kicsit az allergiánál vagyunk, egyébként mi csak annyi a parlagfűről, hogy mint minden zöld növény, ilyen magas klorofil tartalommal rendelkezik. Tehát minden, ami zöld, és ami nem mérgez, azt hozzáteszem, és kimegyünk a rétre, és megkívánjuk a zöldet, azt szedjük, együtt, tényleg lehet bátran. De ha értünk hozzáteszem. Például a tyúkhúrt is lehet enni, vagy van egy külön sóskának nevezik azt is, de nem is tudom már milyen soska, az is mondta 4 levelű lóhelyre. Tulajdonképpen mindent meg lehet enni, ami ehető, és ami érdekes, én magamon észrevettem, hogyha mentünk így most is az erdőre, vagy valahova mentünk, hogy én például úgy ráéreztem, hogy mi az, ami ehető. Tehát például volt, hogy mentünk egy fa mellett, egy bokor mellett, és nem tudtam, mi az a növény. Tudom, most egy kicsit felelőtlennek tűnik, de éreztem, hogy ehető, megkóstoltam, és finom volt, és végül is nem haltam bele, de valahogy viszont voltam olyan növény mellett, amit meg éreztem, hogy mérgező, és tényleg mérgező volt. Tehát valahogy az ember ráérez ezekre a dolgokra. Tényleg ez csak a testünknek van egy annyira intelligenciája, és ez megmutatja, mire van szükségünk. Ugyanígy van ez is embereknél. Tehát most önök mindannyian különbözőféle emberek, és ez így van jól, tehát mindannyian szivárvány minden színével létezünk, de ugyanúgy a testünk is. Tehát persze anatómiailag van a férfi test, meg a női test, de tulajdonképpen mindannyiunknak, hogyha most végigmennék egy géppel, ugye mindenkinek más nyavajája, más betegsége, más testfelépítése, más a kora, tehát nem csak a nemek határozzák meg, és mindenkinek másra van szüksége. Például mi a regenerációs elemzésnél ezzel is foglalkozunk, hogy ki milyen jegyű, ez egy ősi 5000 éves kínai filozófia, ahol meghatározzák azt, hogy ki mikor született, nem horoszkóp, tehát ezzel a kínai orvosok mai napig gyógyítanak. Megnézik, hogy milyen a bőrünk, a színe, a szaga, milyen a szemünk alatti részünk, de mindenkinek van valamilyen szín, vagy mondjuk hordunk-e szemüveget, vagy milyen az életszokásunk, ugye? És ebből is lehet következtetni, hogy kinek mi az, amit ennie kellene többet. Ez nem azt jelenti, amikor el szoktam küldeni egy elemzést az embereknek, akkor ugye elküldök az eleméhez képest egy-egy ételt, hogy mi az, amit érdemes neki, mivel erősítheti azt az elemet. És akkor mindig megkérdezik tőlem az olvasók, hogy most akkor innentől kezdve csak ezt tehetek? Nem. Tehát együnk bátran mindent, mindenből, már ami természetes, úgy értem. Csak mondjuk odafigyelhetünk arra, hogy most például ki milyen ruha van, mi az, amit szeretünk, milyen színekkel, ételekkel tudjuk erősíteni, vagy szabályozni magunkat. Tehát például, hogyha valaki nem szereti annyira a lencsecsírát, a mongolbabcsírát, vagy annyira a zabot nem szereti, inkább a búzát kívánja, akkor ugye annak is megvan az oka, mert akkor az működik. Tehát épp a máját kell erősíteni, épp az epét, épp a vesét vagy a húgyhólyagot, tehát mindenkinek megvan, hogy mit kell erősíteni, vagy szabályozni. Kicsit annyi, mint rengeteg a téma, ugye 10 hónapos anyagról van szó, és igyekszek mindenre válaszolni. Tehát először tehát azért jó ez az étkezés, mert egyféle önvizsgálat egyrészt, megtudjuk, hogy milyenek vagyunk. Tehát mi az, ami nekünk jó. De nem diéta. Tehát ezt hangsúlyoznám, nem arról van szó, hogy eszem egy hétig ezt az ételt, és akkor meggyógyulok, mert meggyógyulok. Vagy eszem egy hónapig, aztán abba hagyom, hanem ez egy folyamat, ez egy életforma kell, hogy legyen, és nem csak az étkezésbe változunk meg, hanem elkezdünk tisztán élni. Tehát a tiszta kozmetikumokat, például én csak házi szapont használok már évek óta is, vagy tiszta dolgokat, minden másban, de vegyszereket nem tartok otthon, hanem mással takarítok, mondjuk a citrom, vagy a citromsav, a szódabikar, amit a nagyanyáim is használtak még, és ezekkel takarítok, szappanokkal, házi szappannal, tehát hogy illóolajjal illatosítom be a lakást, és nem mondjuk különböző sprékkel, tehát azért odafigyelek bizonyos dolgokra, tehát egyféle életforma kell, illetve hogyha így étkezünk, és így kezdünk el élni, akkor elkezdünk tudatosabbak lenni. Tehát én azért szeretem ezt az életmódot, például a bőtölés azért jó, hogy több napos bőtölést, aki végigcsinál. Én olyan bőtölésről beszélek, amikor csak folyadékot iszunk. Ez lehet bármilyen folyadék, tehát már nem alkohol, kávé, hanem gyümölcslé, zöldséglé, ilyenekre gondolok. Persze tisztán, vagy mondjuk sima, tisztított víz, vagy gyógyteák, attól függ, hogy milyen bőtölést választunk, ebben is írok bőven a tanfolyamról.
akkor olyan tudatosságot kap az ember egy bőtölés után, tehát megerősödik az ember. Tehát én azt vallom, hogy ha az életünk egy bizonyos területén elkezdünk erősödni, elkezdünk fejlődni, tudatossá válni, ez teljesen mindegy, hogy most melyik terület, a testi, szellemi, lelki vagy energetikai, akkor a másik területeken is kapunk egy önbizalmat, hogy én ezt meg tudtam csinálni. És én azt mondom, igenis, aki böjtöl, akár egy napot, fél napot, több hetet, tehát azért már azért az elég húzós, az legyen magára büszke. Igen. És még ha megengedik még egy pillanat a betegséggel kapcsolatban, hogy még annyit el szoktam mondani, hogy az élő ételek gyógyítanak valóban, nagyon sok mindenre jók, visszaadják az életenergiákat, de nem csak az élő étel az, ami gyógyít. Rengeteg, számos olyan betegségről tudok, rengetegről, tényleg több százan számolnak be Magyarországon, külföldön, és az olvasóim is, a családtagjaim is, akik beszámolnak arról, hogy micsoda változáson mentek keresztül, mennyi mindenből meggyógyultak, legyen az rák, allergia, cukorbetegség, stb. Most nem sorolom végig, de vannak olyan betegségek, ez nagyon ritka, de lenyésző, amelyen nem csak az élőétel fog segíteni. Tehát én ezért javaslom mindig azt, hogy próbáljuk meg együttműködni a nyugati orvoslással, a keleti orvoslással. Az embert egészként kell nézni, és nem lehet külön választani a testet a lélektől, mert egymással hatással van. És még annyi, hogy például van több olyan ismerősöm is a környezetemben, és én mindig azt mondom, hála Istennek, és én ezért olyan hálát adok, hogy megkaptak betegséget, komoly betegségeket, halálos betegségeket, és én ennek annyira örültem, már nem annak, hogy ezt megkapták, hanem a változásnak, amiben bennük végbe ment, mert olyan emberekről beszélek, akik nem olyanok, mint önök, hogy eljönnek egy előadásra, és esetleg megkóstolnak egy csinálnát. Sült krumpli van, hússal, kólával, és üdítővel. De tényleg, tehát ennyire, ja, és cigaretta, alkohol, minden, ami dur bele is. Zöldlé, vagy csíra, hát nem, tehát nem. És megkapták, nem véletlenül kapunk betegséget, és egy-két ilyen, hát ismerősen van a közelemben, és elkezdtek változni. Olyan emberek, akikről nem gondoltam volna, akikről azt mondtam volna, hogy akkora fal áll előttük, mint a Babilon falai, és nem lehet őket megközelíteni, hozzáteszem, és soha senkire nem dugmálom rá ezt az életmódot. Tehát én inkább titokba szoktam tartani, ha elmegyek valahova, akkor inkább csak annyit mondok, hogy megoldom az étkezést, köszönöm, mert ugye, tehát nem én nem fogadom el a húsevőket, hanem inkább fordítva szokott lenni, és ugye kipécézik egy kicsit ugye az embert, hogy hát most miért úgy, de például mi az ünnepekkor is ezt így megoldjuk. Tehát amikor elmegyünk a családhoz, vagy már hagyománynálunk évek óta, hogy én viszem az ételeket, kicsit macerás. Azt megeszik az ételeinket, így van. Igen, ilyen is van, de mindig így van. Rendszeresen. Ha viszem az ételt, hogyha ugye hosszabb időre megyek a családhoz, mondjuk egy egész napra, ugye valamit ennünk kell, akkor ő csak ezt teszi, de tényleg. Tehát megfőzi neki a mama a finom ételeket, 3 félét legalább, mert az én anyukám az nagyon finomakat és sokat főz, ami jó egyébként, de akkor csak a csíra és csak a saláta. És aranyos, tehát lehet látni a gyerekeken is, hogy tényleg kívánják ezeket az ételeket. Na, tehát a betegségről ezért meséltem, hogy vannak ilyen ismerőseim, hogy valahol áldásra kapunk szabályozásokat és szabályozásokat és munkát, mert elkezdünk változni. Aztán olyanokat is ismerek, akik tényleg meggyógyultak a rákból, de visszatértek a hagyományos életmódhoz, tehát ugyanúgy esznek most, ugyanúgy mondjuk kevesebb alkoholt isznak esetleg, vagy jobban odafigyelnek magukra, de ugyanúgy étkeznek, és mégis egészségesek. De van olyan eset is, azért azt szóvá kell tennem, mert nagyon sokszor azt mondják a vegánok, hogy csak az élő étel és meggyógyulsz. Tehát én ezt nem ezt mondom. Tehát van azért, hogy vannak olyan betegek, akik elkezdenek élőt enni, nem feltétlen csak ettől fognak meggyógyulni. Én azt mondom, hogy egyféle regenerációt ad a testnek. Jó, hogyha ezt tesszük. Mert ugye megint a másik dolog, hogy szokták nekem mondani, van olyan ember, aki azt mondja, hogy figyelj, ha én 5 évig élek, akkor is legalább jól élek, eszem a húst, eszem a kolbászt, eszek mindent, és jól éltem. Aztán ha meghalok, legalább el tudom mondani, hogy mindenhol jól éltem. Igen, ez így is lehet élni, de úgy is lehet élni egy olyan felfogással is, hogy van egy testünk, ami a lelkünknek a temploma,
és nem mindegy, hogy azt milyen minőségben éljük le azokat az éveket. De hozzáteszem, ez egy fejlődés. Elsősorban egy lelki fejlődés, hogy hozzánőjük a csírákhoz, az ételekhez. Egyáltalán elkészítsünk egy zöld trutyit, mert úgy hívják az emberek, egy zöld turmixot. Tehát ahhoz egy lelkileg meg kell élni. Tehát én soha senkit ezért nem ítélek el, mert lehet az az ember, aki mondjuk azt mondja, hogy 5 éve van hátra, én megeszek mindent, egyen, mert lehet, hogy neki a lelkének még az kell. És ez így jó, tehát így van rendjén, tehát nem kell megváltoztatni az embereket, az emberek elkezdenek maguktól változni. Van-e még esetleg kérdés? Kérdésem van. Igen. Gyakori eset, és szerintem sokan küzdködnek az általános elsavasodással, szervezetlen savasodással. Ezen belül is az gyomor. Igen. Gyomor problémával. Pár szót szólni. Igen. Hát ugye a legtöbb élő étel, amiért csodálatos, nem csak az, hogy enzimben gazdag, hanem lúgosít. És ugye nem azt jelenti, hogy most teljesen ki kell magukat pucolni, mint a mosogatót, meg otthon ki kell magukat pucolni és minden. Tehát nem azt jelenti, hogy teljesen lúgosak legyünk, hanem egyensúlyba tudjunk lenni. Ugye olyan 70-80%-ba kellene, hogy legyünk lúgosak, és maradékban olyan 70%-30%-ba pedig savasak. Ez nem azt jelenti, hogy nem ehetünk savasat, de mi a standard úgymond az embereknél fordítva van. Ez pont megfordul, pontosan a gyors ételek miatt, illetve rohanó élet. De a stressz is ki tudja váltani, a savat hozzáteszem. Tehát ha valaki mindent megtesz azért, hogy így étkezzen, de ideges közegben van, és állandóan ideges, állandóan feszült, azt hiszem nem kell ehhez okokat találni, főleg Magyarországon, hogy miért legyünk feszültek. Tehát ezeket kell leadni. Tehát lelkileg is kell, hogy ugye ne termeljen ugye savat a szervezetünk. Tehát a lúgosítást a zöld levekkel tudjuk a legjobban elérni, illetve a búzafűrével. A csirákkal is el tudjuk érni a lúgosítást természetesen, de főleg én a zöld leveket szoktam javasolni. A búzafű az egy fantasztikus anyagunk, ugye mint búza, egy ősidei mag tulajdonképpen. A búzafű az egy mindenre jó növény. De tényleg, nagyon magas a klorofil tartalma, magas az ásványanyag tartalma, a vitamin tartalma, az A, a B-vitamin tartalma, B12 vitamint is tartalmaz, hozzátenni a csírákot, az algák, és szinte mindenre, a sebgyógyításra, vagy például a fertőtlenítésekre nagyon jó, és belül is építeni ugyanígy fertőtlenít, vagy ha valakiben mondjuk van túl sok zsír. Mondjuk a túl sok zsír is ugye általában akkor alakul ki, ha nincs annyi enzimük. Tehát itt megint ugye több minden van, tehát nem csak az, hogy élőétel, szóba kerül a genetika is. Ugye ezen is vitatkoznak, hogy most van-e genetika, nincs genetika, hát van, amiből azért testileg megformálódunk, orvosilag ez azért bizonyítható, valamit azért tanultunk biológiai órákra, az X-ek meg az Y-ok kinek mi rémlik, tehát azért valamennyire van genetika, tehát az van, sőt nem is valamennyire, tehát azért létezik, hát nézzük meg a szüleinket, nézzük meg a testvéreinket, hát ha csak nem lepottyantak minket valahonnan, de azért látszik valamennyire. Tehát ugyanúgy előfordulhatnak genetikai betegségek is, csak ritkább, inkább így fogalmazni, de hát számít, hogy ne számítanak genetika. De tehát a savasodás az ellen pontosan az élő ételek jó. De hozzáteszem fontosan elki is. Tehát a zöldlét ajánlom és a búzafű. A búzafűben annyira sok a klorofil, hogy tényleg a zsírtól elkezdve mindent leszed az emberről. De nem csak a zsírt, hanem tulajdonképpen ellát minket annyi ásványanyaggal, tehát tisztít, rendbe tesz, lugosít. Ezeknek a fogyasztása, van összefüggésben van a bioritmus? Hát tulajdonképpen én azt tudom javasolni, hogy igen, a búzafűt azt szerintem csak egy gyomorra írják. Tehát azt ebéd után semmiképp nem ajánlanám. Aki még nem ivott búzafűt, nem tudom, van önök között olyan, aki még esetleg nem kóstolta a búzafűt, vagy mindenki kóstolta már? Nem mindenki kóstolta. Vagy inkább nem jelentkezünk, mert nem ciki legyen. A búzafű az nagyon-nagyon erős. Tehát én azt szoktam mondani viccen kívül, hogy meg kell húzni, mint a báronyát. Tényleg, szóval az annyira erős. Én amikor megiszom a búzafűt, akkor egy-két óráig nem vagyok éhes.
fontos. Egyébként hozzá lehet szokni, tehát hogyha valaki önök közül még nem ivott búzafűt és elkezdeni, akkor ne fél pohárral, meg fél deci. A fél deci a maximum, hanem először csak piciket. Viszont a búzafű annyira, amennyire jó, annyira érzékeny egy növény, tehát amikor lepréseljük, 5 perc alatt oxidálódik. www.safinafűszerkonyhája.com. Facebookon is elérhetőek vagyunk.